Nekem van szerencsém bejelenteni, hogy a Cimbali Band elkészült a hangbeállással. Köszönjük szépen mindenkinek a türelmet, és egy rendhagyó koncertet fognak hallani. Igen, a tapsot azt szereti a Cimbali Band, ott vannak valahol hátul elbújva. Ennél nagyobb tapsot is kaphatnak. Van még bennünk hangerő? Ez igen, kérem szépen. Tehát egy rendhagyó koncert következik a Cimbali Bandtől. A Moldva című nem sokára megjelenő lemezükről fognak néhány számot is játszani, de természetesen a koncerten felcsendülnek a jól ismert Cimbali Band slágerek is. Hölgyeim és uraim, fogadják sok szeretettel a Cimbali Bandet! Mikor Gergál legény volt, aj micsa szép legény volt, idás Gergálám, de kedves Gergálám. Mikor Gergál legény volt, ő nékem szeretőm volt, idás Gergálám, de kedves Gergálám. De mikor Gergál legény volt, rózsafából botja volt, édes Gergálám, kedves Gergálám. Mikor Gergál legény volt, aj micsa szép legény volt, édes Gergálám, de kedves Gergálám. Mikor Gergál legény volt, ő nékem szeretőm volt, édes Gergálám, de kedves Gergálám. Mikor Gergál legény volt, rózsafából botja volt, édes Gergálám, kedves Gergálám. Köszönjük szépen! Sziasztok! Köszöntünk mindenkit sok szeretettel! Moldva című lemezünk, mondhatni, hogy ősbemutatója, de még nem mondhatjuk azt, hogy ősbemutatója, mert június 4-én fog megjelenni a lemez. Úgyhogy mondhatni, hogy ízelítőt fogunk adni Moldva című lemezünkről, és nem kell bepánikolni, lesz a végén balatoni nyaraló, meg annyian kértétek, hogy biztos, hogy lesz a végén Oppa Diridá is, meg Igénytelen dal, de először hallgassátok végig Moldva című új lemezünknek egy kis ízelítőjét, ami arról szól, hogy 1996-ban voltam Moldvában gyűjteni, és azzal a céllal mentem ki, hogy ilyen kis cimbalmos dallamokat gyűjtsek, és hát ennek egy eszenciáját hallhatjátok majd a Moldva című lemezünkön, ami június 4-én fog megjelenni. Fogadjátok sok szeretettel akkor ezt a pár dalt az új lemezről. Ludasim, bajdásim, hol az én útjaim? Ludasim, bajdásim, hol az én útjaim? 12-en voltak, mint fehérek voltak. 12-en voltak, mint
Eszter énekelt. Köszönjük szépen! Floricsika, túl a vizen, Floricsika. Túl a vizen. Tehát az első szám az Ludasim Pajtásim címre hallgatott, következik akkor a második, Floricsika, vagy Túl a vizen Nádasban, ki hogy ismeri a nótát, következzék most ez a dal. Túl a vizen nádasban, túl a vizen nádasban, azt mondták, van valaki, azt mondták, van valaki. Dittáj, dittáj, bát Mihály, dittáj, dittáj, bát Mihály, hol jártál lelkecskékvel, hol jártál lelkecskékvel? Túl a vizen nádasban, túl a vizen nádasban, azt mondták, van valaki, azt mondták, van valaki. Ott voltam én ágyamban, ott voltam én ágyamban, lefeküdve szép lánnyal, lefeküdve szép lánnyal. Ja Istenem, ihannám, ja Istenem, ihannám, ha bor lenne, innyanám, ha bor lenne, innyanám. Túl a vizen búza kéne, túl a vizen búza kéne, nekünk egy pohár bor kéne, nekünk egy pohár bor kéne. A musa, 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 ma, hey, hey, a psasa, musa, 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 ma, ha, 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 ha. Ha, se mutasha. Hölgyeim és uraim, Szita Eszter és Bodag Ellért! Köszönjük szépen! Floricsika! És akkor folytassuk tovább Eszter énekével. Egy olyan összeállítást fog nekünk Eszter énekelni. Róla azt érdemes tudni, hogy az első dalok között volt, amit népi énekként tanult, a moldvai tájegység. Mackó Máriától és több tanárnőjétől is moldvai énekeket tanult életében először. És hát most akkor egy olyan összeállítás következik, amit már nagyon régen tudott, de a Cimbali Banddel mi egy kicsit hozzátettünk. Következik akkor a Libabőr. Hegyes földön járogatok halak, virágecskát szedegetek.
este, ne menj ki cserjesbe, ne menj ki cserjesbe, mert megmarad kígyó szerelem képibe. Szerelem, szerelem, átkózott szerelem, mi nem termeti volt, mendem fa levelen, mendem fa levelen, gyívóág levelem. Hadd szakajtott volna minden szegény legény, minden szegény legény, s minden szegény lejány, mert én szakajtottam, eleszalajtottam, kit én már szakajtok, magamnak marasztom. S van borom pálinkám, és hi-ha-ha-ha-ha, nem jön a nyom, és hi-ha-ha-ha-ha, sejhajliba bőr, ajjaj, nem te oszta krézsérő, ajjajliba bőr. Ráncoltass meg Máreskát, hi-ha-ha-ha-ha, áldozatja pálinkát, hi-ha-ha-ha-ha, sejhajliba bőr, ajjaj, ide hozta krézsérő, ajjajliba bőr. Kicsit, kicsit tessen nagy, hi-ha-ha-ha-ha, hozzám való vagy, hi-ha-ha-ha-ha, sejhajliba bőr, ajjajjaj, ám te oszta krézsérő, ajjajliba bőr, sejhajliba bőr, ajjajjaj, ám te oszta krézsérő, ajjajliba bőr. Szita Eszter énekel. Köszönjük szépen! A lemeznek a háttér sztoriáról annyit szeretnék elárulni, 1996-ban és 97-ben jártam Moldvában, ott is Rekecsinben, Somoskán, Temelián, Szabófalván, rengeteg moldvai falvat bejártunk, egy nagyon jó ismerősömmel, egy somoskai dobossal, akit úgy hívnak, hogy Benke Gráci, ő volt a segítségemre, és kerestünk cimbalmosokat, hogy hol találunk cimbalmosokat. Hát végül Temelia nevű faluba találtunk egy olyan családot, ahol 4 generáció is cimbalmozott, az unoka, akkor tehát tulajdonképpen a déd nagyapától visszafelé mindenki cimbalmozott, és volt is cimbalmuk, úgyhogy nagyszerű gyűjtést tudtunk csinálni. Hát akkor most szóljon ebből egy kis ízelítő, egy Szerba és egy Hora de la Temelia, az öreg Kozma Pitiku nevű cimbalmos bácsi emlékére. Tempó lesz. D-el is aztán. Az egy, két, há, Sejhajliba
Köszönjük szépen! Kozma Pitiko, az öreg címbalmos emlékére szólt ez a moldvai hora. Nem tudom, hogy nyugodtan tegye föl a kezét, aki tudja, hogy merre van Moldva. Ó, látom, kevesebben tudják, merre van Moldva. Ha azt mondom, hogy Romániában Bákó városa, az úgy valakinek közelebb hozza a dolgot? Akkor inkább tegye föl az a kezét, aki tegnap volt és látta a gyimesieket. Látta valaki tegnap a gyimesieket? Hú, de kevesen. Na mindegy, hát a régi 1000 éves határ Gyimesbüknél van, a mai Románia területén. Hát onnan még 150-200 kilométerre is élnek magyarok. Soha nem tartoztak Magyarországhoz, a Nagy Magyarországhoz, de katolikus hitük miatt megtartották magyarságukat, míg a körülöttük lévő ortodox románoknak nem sikerült úgymond elrománosítani őket. És hát mi az ottani zenekaroknak tanultuk meg a nótáit, dalait, azoknak a zenekaroknak, akik igazából nagyrészt románok, de magyar lakodalmakban is ugyanúgy játszottak. És akkor most következzen egy olyan összeállítás, ami egy nagyon érdekes mondhatni, hogy összeállítás, mert kis cimbalommal fogunk játszani. Dani fog dobolni, Gellért pedig egy nagyon érdekes hegedűn fog játszani mindjárt, mutatja, hogy milyenen. Egy hegedű csere fog következni, mert egy Mokanul című nótát fogjuk eljátszani, ami annyit jelent, hogy ilyen pásztoros nóta. Áthangolja a hegedűjének az E-húrját egy nagyon érdekes párosításra, egy ilyen oktáv párhuzamra, és abba fog játszani. Ez egy ilyen pásztor nóta jellegű dolog, és hát kis cimbalom, dob és hegedű lesz benne, úgyhogy fogadjátok sok szeretettel akkor most ezt az összeállítást, tehát Mokanul Hora Bulgariaska!
Köszönjük szépen! És akkor az utolsó ízelítő jön az új lemezről. A szám címe nagyon érdekes, kicsit abszurd a címe. Jobb lenne, ha Eszter mondaná be, de inkább én mondom be. Vagy bemondod, Eszter? Furcsán hangzana a számból. Mikor kicsi leány voltam. Szóval mikor kicsi leány voltam, az furcsán hangzana tőlem, az biztos. Megkérném az Attila kollégánkat, a hangtechnikus, hogy Eszter hangjából az én monitoromba, hogyha lehet még egy kicsit toljon, jó? És akkor szóljon akkor most az utolsó dal, reméljük Gellért is átcserélte a hegedűjén a szerkezetet. Mindjárt leteszteljük, mert közben neki hegedűt kellett cserélnie emiatt az érdekes mokanul, ilyen pásztoros szám miatt, mert hogy egy áthangolt hegedűn játsza, nehéz lenne hirtelen áthangolni a hegedűt, az még több ideig tartana, de úgy látom, hogy lassan készen is van. Box kiállás megvolt Gellértől, elég jó volt a kerékcsere, egy nagy tapsot kérnénk neki. Meg is szólalt a hegedű. Hát akkor hadd szóljon a nóta, mikor kicsiny leány voltam. Köszönjük szépen, Cimbali vendég!
Nagyon köszönjük szépen Boldog Ellért Hegedűt. És akkor, hát így az új lemezről így eszenciában ennyit szeretnénk egyelőre nyújtani. Várunk mindenkit június 4-én akkor a Fonó Budai Zeneházban, ott lesz a bemutatója a lemeznek. Aki esetleg június 4-én csütörtökön nem ér rá, annak van egy másik alternatíva, június 14-e vasárnap, amikor is Gödöllőn játsszuk a lemezanyagát, és Gödöllőn a Csángó Rádiónak fogjuk felajánlani a teljes bevételt. Tehát ahányan vesztek jegyet, annyian támogatjátok a Csángó Rádiót, ami Moldvában van kint, és ennek az emlegetett moldvai magyarságnak szeretnénk ezzel segíteni. Ez az egyetlen egy olyan rádió, ami ott 50 kilométeres körzetben FM frekvencián sugároz, és az interneten, és magyarul beszélnek. Úgyhogy várunk mindenkit Gödöllőre is június 14-én. Június 4-én pedig a Fonó Budai Zeneházban nem más lesz a vendégünk, mint az a japán együttes, akivel 2012-ben együtt játszottunk Hokkaido szigetén, a Hinokia zenekar, úgyhogy nagyon érdekes kis koncert lesz ez a bemutató is. Köszönjük szépen, és akkor hát jöjjenek azok a Cimbali Band számok, amiket egy kicsit már jobban megszokhattatok. Először is szóljon akkor Az úton vagyunk. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőkre, kasténál már várnak minket. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőkre, a kasténál már várnak minket. Vidéki város poros útján egy-két kis piszkútra kell. Csomagtartóban szerepele a félgond, a bennem tapos figyel. Rohannak a falvak a pályák között, tiszta az eredmény a kép. Emelkedősen torkolunk meg, a fővár a szele már táncat ér. Bevezető már sűrű a közeg, Budapest széles kitárva vár. Felsőbb teren a hangyainál, jobbra fordul a két járkány. Körúton súlyog a kivétel, addig hívják, semmi sem jön. Budán a basszus iratlakodik, Hajtott elvinni irány a szemek. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. Egy taps! Kezeket kérnék a magasban, mindenhol hátul is. Hölgyeim és uraim, a doboknál a mai estén is Horváth Dániel. Nagy tapsot kérnénk neki, segítsünk neki. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. Úton vagyunk, üvörög a motor, rohanó csíkok az aszfaltsodor, oda csődít a lóerőknek, a kasténál már várnak minket. a magnó belülről az óra 110, emberi hivavat, ebédidő.
Köszönjük szépen! És akkor már is folytatjuk tovább. Méghozzá azzal a dallal, amit nagyon szeret a közönség, és szerettek velünk együtt énekelni, már előtte kérdeztétek, hogy játsszuk-e. Következik az Oppa Dirida című számunk. Nem tudom, kinek kell megtanítani a refrént, tegye fel a kezét, aki nem ismeri. A Seres Tomi nem ismeri, azt látjuk. Szegény. Borika, tanítsd már meg apádnak. Szerintem ne húzzuk az időt a refrénnel, szóljon a harmonika bevezető, és közben az Oppa Dirida. Készüljetek fel, mert énekelni kell, úgyhogy mindenki köszörülje a torkát. És közben engedjétek meg, hogy bemutassam vendégünket a hegedűnél. Állandó vendégünk, Blaskó Norbi. Köszönjük szépen, egy Galga Györgyi fiatalember. És akkor következik az Oppa Dirida, reméljük Norbi is nagyon szépen fogja velünk énekelni. Most csak a hölgyek! Most csak a fiúk! Most telitorokból mindenki! Hadd szóljon a harmonika és tap, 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 tap! Kedves érik a válaszol ünnepüket! Bolondolni, hamósul
Jak tvůj Tristan.
Gellért hegedű! Köszönjük szépen! Nem tudom, hogy szoktátok-e nézni a Cimbali Band Facebook oldalát. Minden nagyobb koncertünkön készítünk selfie-t a közönséggel. Ja, itt mondja, Dani itt mondja, hogy lájkoljátok a Facebook oldalunkat. Hát nem tudom, hogy fotós van itt amúgy a mai eseményen, valami fotós. Nem tudom. Laci bácsi. Laci bácsi itt van-e? Kovács Laci, nem tudom, hogy itt van-e. Valahol a környéken fotómasinájával. Azt nem tudják, mert hát akkor a saját kis telefonommal fogok készíteni a kedves kis közönségünkkel egy közös fotót. Nem tudom, hogy a technika tud egy pici fényt adni a kedves közönségre, és akkor Gellér, gyere már előre, hát hazai pályán vagy legalább azért. Jön mindenki. Le kell ülni oda. Készül a selfie, mindenki készüljön. Figyeljetek akkor! 3-ra integet! 3! Ez igen. Ez nagyon jó. Turának dicséret. Köszönjük szépen, a Facebook oldalon bejelölheti mindenki magát majd. Azt mondja itt a Gyuszi, a színpadon odaégett valami, nem tudjuk mi. Annyira gyorsan húzta Gellért a hegedűt, hogy odaégett a hegedű vonó. Na hát akkor jöjjön most egy pihenésképpen egy lassú szám. Ezennel most elég nagy itt a közönség, szeretném elmondani, hogy a mai este videós csapata az Ellen Média egyik vezető személyisége, Lukács Péter, és Morvai Szilárd és jó magam közös munkája a Gödöllői Természetfilmfesztivál. Gödöllő város nagy díját nyerte, úgyhogy egy nagy taps ennek a produkciónak. Köszönjük szépen! És hogy mi az apropója ennek, van egy Túl a vízen című Cimbali Band szám, és hát a Túl a vízen című Cimbali Band szám apropójára készült egy természetfilm, tekintsétek majd meg, ez is ott van a Facebook oldalunkon. Egy kicsit más a címe, A vízen túl. Úgyhogy, de most következzen a Túl a vízen című Cimbali Band szám. Most a szokásokban nyomjuk, jó? Nem az orientes változat. Igen, szokásokban. Kerék szakadó
Túl a vizen. Szita Eszter énekel. Milyen nap is van ma? És holnap után? Akkor szóljon a hétfő. Egy, két, az egy, két, hát! Késésbe vagyok, szétved az ide, Bírítóba karé, kávé kotyog, hideg zuhany ébreszt, a házastárs morog, 7 óra 40 a kulcsom merre, ez csak a hétfő lehet, biztos vagyok benne. A suszkulcs behatol, ablak lefagyva, hol van a kaparó? Jéghideg kormányozod a fagy a kezem. Biztosan tudom, már késve érkezem. A Blahánál járok, reggeli csúcsba, 7-es busz füstje fékez orromba. Rendőrnem a fénye, pirosan kacsit. Hétfőn ő is musta, de tovább a fény. Az egy-két háré, de bal lábba kell fel, és megiszol. Újra a monoton munka, a nagyobb a sansza, hogy ki legyek rúgva. A főnök közelít, Oszka az ész, a Péter kattan, a heti rendkész. Csak egy vigasztal, hogy közelít az est. Hétfőből elég volt, jöhet a kett. Közeleg a szombat, az én napom. A fejemre húzom a kaplálom, mert a bal lábba kell fel, és megtalálom. Kér még egy kávét, és erről a kaparó. Indul a hét, és kezdődik valami. Nincs mit tenni, hétfő van. Bal lábba kell fel, és megszorratom. Kér még egy kávét, és erről a kaparó. Indul a hét, és kezdődik valami. Nincs mit, utoljára mindenki. Bal lábba kell fel, és megszorratom. Kér még egy kávét, és erről a kaparó. Indul a hét, és kezdődik valami. Nincs mit tenni, hétfő. Hétfő! Köszönjük szépen! És akkor most következel egy olyan dallam, amit Sárosi Bálint 1967-ben gyűjtött Miskolcon egy facimbalmos bácsikától, akinek volt rendes cimbalma is, és mind a kettőn eljátszotta, úgyhogy most ennek a kis eszenciája következik. A szám címe Selyemcsárdás, mindenféle hangszer, szólók lesznek benne, úgyhogy figyeljetek Kítyóra, Gyuszira, Gellértre, Norbira, mindenkire, úgyhogy következzék a Selyemcsárdás. Gyerekek, nagyon rövid elején, mert nagyon jó.
Sürgős szóló. Hölgyeim és uraim, a nagybőgőnél Lázár Gyuszi! Hölgyeim és uraim, Cimbali Band! Köszönjük szépen! Nagyon köszönjük! Köszönjük szépen! És akkor, hát eljutottunk a végére. Köszönjük! Eljutottunk a végére, következzék az a dal, amit nagyon sokan szoktatok kérni, főleg a gyerekek kedvence. Ezt a videót nézték meg a legtöbben a Cimbali Band repertoárjából. És van olyan kisgyerek a körünkben, nem tudom, hogy itt van-e még, akinek ez volt az első szava is. Zsuskának, ez volt az első szava. Sava az nem, de szava. Bár nehézen lehetett kivenni, de valami olyasmit énekelt, hogy ó, balatoni nyaraló. Hát akkor most következzen ez a dal, viszont előtte annyit még elmondanék, hogy a koncert után, a nagyszakállú télapó nincs velünk, de Dani itt van, és nála lehet CD-t vásárolni, aki szeretne. Bár az új Moldva lemezből még nincsen, ahogy említettem, azt majd csak június 4-én tudjátok megvásárolni, de rengeteg Best of Cimbali Band CD van nálunk akciós áron, és hát azon kívül is van még egy pár vidámpart, meg stb. Úgyhogy nagyon köszönjük szépen a figyelmet, következzék akkor a balatoni nyaraló! Érdik, bedugulnak 30 fokban a Balcsi a tenger, súlyos csomagtól hajlik a tengely, ütőtáskája sörrel tele, ordít az árus, májszájsz kitel, egy balatoni nyaraló, ringat a hajó, egy balatoni nyaraló, ringat a hajó.
most hátul is. Oh, oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Most cseréljünk! Egy balatoni nyaraló, úgy ringat a hajó. Egy balatoni nyaraló, úgy ringat a hajó. És stop, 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 stop. Siklik a vízen, a matracon, hangok helyett itt a Patacson! télen sem áll meg a zsongás, jöhet az újévi csobbanás. Esik a hó és jégtábla recsen, Bergrész hozzájuk sehol sincsen. Oh, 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 balatoni nyaraló. Oh, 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 Ringat a hölgyeim és uraim, a Cimbali Bandet látták, hallották? Szeretném bemutatni a zenekart. Mai vendégünk volt Galga Györgyről Blaskó Norbi! És akkor jön a Cimbali Band. Kezdjük onnan a nagyszakállútól. A doboknál Horváth Dániel! Aztán Magyarország legjobb nagybőgőse, aki nem más, mint Lázár Gyuszi! A gitároknál édesöcsém, ki nekem a legjobb gitáros, Unger Gergő! És Kobzos! Aztán ott a szélen, a sötétből előlépve, a harmonika lovagja, ki nem más, mint Akatics Krunoszláv Kígyó! Buli felelős! És hát Turának van egy nagyszerű hegedűse, aki nem más, mint a Szabadság utca 1-ből, Bodag Ellén! Ő a és Turának van egy gyönyörű szép énekes pacsirtája is, bár a csendes utcából jött, de attól még nagyon szép hangja van. Szita Eszter! És akkor még mindig nincs vége a turaiak sorának, bár betelepült, nem turaiak vagyunk, ezt Gütmen! lehet, hogy még sose vallotta be nektek, de Tura megasztárja és rising sztárja és mindenje egyben a cimbalmoknál és az ének mikrofon mögött Ugner Balázs! Köszönjük szépen a meghívást, és köszönjük nektek, hogy a rossz idő ellenére is ilyen szép számmal kilátogattatok. És egy nagy tapsot megérdemel a szervező, Sára Ferenc Alapítvány, valamint a hangtechnikai csapat is, úgyhogy nekik is jár egy nagy taps! És akkor nincs más hátra, mint szeretnénk kérni a kezeket a magasba. Figyelj! kezeket a magasba! A kezeket a magasba! Kezeket a magasba, kezeket a magasba! Kezeket a magasba! Kezeket a magasba! Kezeket a magasba! Kezeket a magasba!
és uraim, Cimbali Band! Nagyon köszönjük szépen. Milyen Kriszta? Ja, játszunk még egyet? Na jó. És melyik legyen az? Gerinek kicsit rekett a hangja, de megkérdezzük, belefér az igény. Hát akkor hadd szóljon az igénytelen, de akkor tapsoljatok mindenképpen. Figyelj, Geri mutatja a ritmust. És taps! One, two, 3, 4. Csak napsüssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. És nincsen semmi vagyok, csak egy ütött, kopott cimbalom. Helyen a parkoktatom, milyen nem fogyalom. Hey, hey, hey! Csak napsüssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. És nincsen semmi vagyonom, csak egy kopott cimbalom. Én a parkoktatom, milyen nem fogyalom. Hey, hey, hey! És mivel, hogy ti kértétek, segítsetek énekelni, jó? Egyszer énekeljük el a nótát. A szöveget ismeritek, ugye? Nincsen semmi igényem, csak a nap süssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. Szerintem megérdemli az időjárás, hogy elénekeljük, mert mára abba maradt az eső. Így figyelj, énekeljük együtt. Egy, két, az egy, két, az egy, két. Nincsen semmi igényem, csak a napsüssön rám, azt kérem, ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. És nincsen semmi vagyok, csak egy ütött, kopott cimbalom. Éjjel-nappal koptatom, ugyan nem fogyalom. nincsen semmi igényem, csak napsüssön rám, azt kérem. Ragyogjanak a csillagok, mert én ilyen vagyok. Hölgyeim és uraim, Cimbali Band! Kityó! Gellér! Norbi! Eszter! Geri! Gyuszi! Dani! Én pedig Bali vagyok. Köszönjük szépen, sziasztok!